Most. Hónapra 25 Keresztapu. Hónapra adnak 25 Nem 25. Most mondtam. Fúj. Nem vagy te hűlve. Egy napra kapol tisztán. Vagy 800-et. Két nyom. Ah. Az jó. Mi van vele? Állj fel. 7000 már jó. 2000. Az azért csontot nem kell már megenni. Van, sajnos Úgy van. sincs fogadta a buzi. Azt aztán. Ragjod már be! Majd Jó, hátra van az egész. Gyere kell itt. jó, megfeli a haját! Hát 4 volt gyerekkel. Az nem volt hozzászokva. Ja, még itt van egy. Nem kell, jön. Állj már meg. Te köcsög. Te buzi. Miért adták egy kis apot? Nem szeretnék. Adj neki erős paprikát. Hagyjél hagymát, hogy iszál csókolod a hagymát. Üljél bele. Nem, még várj fel, megint tőle. Hogy tetszett, gyerekek? Jobb, ha te befogod a mocskos pofádat, te mocskos szemétál. Nem. Akár úgy. Te mocskos szemétál. Miért csúnyán beszél? Pest. Hát tényleg, hogy hívott rá tényleg, a veresse? A lázát, a veresse? Miért? Na jó van. Hajrá.